estén, áprilisban Pécset, vártam a kedvest, nem is sokat késett. Zavarban voltunk nagyon mind a ketten, mert ott a tavasz ért bennünket tetten. Nem tudtam szólni, de nem tudott ő sem, csak néztük egymást kissé szégyellősen. A kezét nyújtotta, s akkor úgy éreztem, hogy soha többé már el nem ereztem. Jaj, de hogy bánnám, ha egy kicsit késne, nem lenne neve most gránitba vésve.